Oh, hülye, van izém. Secret a long time ago. Ha. Ja, régen, a long time ago. De Máté, szedjük már le izét a traverzet. Travers. Quadra. Hát most nem traverz. Hát egy liftet kell csinálni, mit szólnátok hozzá, összerakom Mit? én a liftet. Lift. Rendes, beszállsz és mozog veled, aha. Ne liftet csináljunk, koncertet. Koncertet. Aha. Milyen Izét, koncertet? majd nem floppy, hanem bakelit lejátszót, letesszük a izét. Ja. Nem, liftet, az tiszta jó, csak az megint Blue Electric-kel működik. Mit? Blue Electric móddal működik a lift. Úgy figyelj, mutatok neked reaktorokat, hogyha érdekel, mert csak olyan, amin vannak elmentve. Van, ami nem saját, hanem csak átdolgozás. De viszont abban az elektronika saját. Azt megmutatom, hogy ezt én csináltam. Ezt meg én csináltam. Várjál. De komolyan. Olyan áramkörök vannak benne, hogy Hogy beszarok még? Iratkoztam. Szerintem az neked mindent elmond. Meg kell keresni a pendrive-omat. Kis pendrive-omat. Melyiket, a 32-eset vagy a 128-asat? Az nagyon szép. Az neki egy kis pendrive, de 128 gigás. Hallod, Máté, felépítünk mi egy Hooligans koncertet ide, esküszöm. Ebből egy izéhíd is lesz. Ez szép kis fényhíd. Húha. Hallod, rakd be a mappokat zipbe, aztán tedd fel az zip is erre. Azt onnét leszedem. Jó, csak az a baj, hogy jó nagyok. Mekkora? 200 megát tehetsz föl. Maximum. Annyi jó, csak az a baj, hogy le van járva a mobiletem, és lassú, tudod. Én meg közben itt bontom a traverzet. Dota.hu. Feltöltöm oda. Meg kell nézni, hogy melyik az új és melyik a régi. 2012. 10.02. Lola, csillagromboló. Behalok. Hallod már, mindjárt lesz kész Technics traverzem. Rakom a sima játék pillanat, addig leoffolom magamat. Aztán megnézem, hogy melyik pálya az. Miket vettél fel alá, amiket csináltunk?